de szeretnénk egy pici ajándékkal megfelelni. Férőhely arányosan a Fáskerti apartman irányította a legtöbb turistát a Gyula hús üzletében novemberben, így a szálló tulajdonosát jutalmazták a cég Békesugár úti márkaboltjában. A június óta tartó turisztikai akcióban a nyári szezon után is sok szolgáltató vesz részt. A Fáskerti apartman tulajdonosa elmondta, a Gyulára érkező vendégeket érdekli a gyulai kolbász és annak története is, így nem kellett sokat győzködni őket, hogy ellátogassanak a boltba. Tímár Ágnes hozzátette, szívesen csatlakoztak a játékhoz, és a jövőben is részt vennének hasonló kezdeményezésekben. Minden terméket, amivel ide lehet vonzani az embereket, szívesen veszünk, hogy kellemesen töltsék nálunk az idejüket. Mint említettem, hogy nyitnék egy reggeliző helyet, ahol mindig lehet sült kolbászt, hurkát kapni, tepertőt, májast. Úgyhogy, és egész nap rendelkezésre áll a vendégeknek. A nyereményjáték annak az összefogásnak a része, mely az idegenforgalom terén a fürdővárosi cégek közös fellépését tűzte ki célul. Az idei kezdeményezésnél fontos szempont volt, hogy a helyi szolgáltatókat is bevonják az együttműködésbe, ezzel erősítve a legismertebb gyulai márka hírnevét. Próbáljuk a turistáknak a helyi gasztronómiai értékeket is bemutatni, és elég sikeresnek bizonyult ez az összefogás, ugyanis egyre több szolgáltató kapcsolódik a kezdeményezéshez, és mivel, hogy ilyen nagy az érdeklődés, mind a vendégek, mind a szolgáltatók részéről, ezért szeretnénk a jövőben is folytatni ezt az együttműködést. A gyulai húsipar jövőre 150 éves évfordulót ünnepel, ehhez kapcsolódva több hasonló kezdeményezést is terveznek a Gyula húsnál 2018-ban. A cég elégedett az idei játék eredményeivel, a szolgáltatóknak a havi nyereményeken kívül januárban külön eseményen hálálják meg a részvételt. Akik 2017-ben csatlakoztak ehhez az egész akciósorozathoz, nekik szeretnénk megmutatni, hogy hol készül maga a gyulai kolbász. Úgyhogy akik bármilyen szinten részt vettek, ugyan nem teljesítettek férőhely arányosan a legjobban, ennek ellenére szeretnénk őket meghívni január 11-én egy ellátogatásra, egy pici kolbászkóstolóra. Ezen az időponton fogjuk bejelenteni a 2018-as terveinket. Nagyon sok ötletünk van a turisztikai non-profit Kft-vel karöltve, hogyan tudnánk öregvíteni a gyulai kolbász hírnevét, és méltóképpen megünnepelni a 150 éves évfordulót. A nyereményjáték mostani formájában az idei évben véget ér. A decemberi győzteseket a január 11-i gyárlátogatáson jutalmazzák.